Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás, mi az ő gondolata, hogyan érzi magát és mit fog tenni? Ez egy általános kivetés, de megvan arra lehetőség, hogy kért tőlem ezt a jóslást. A díjam az 4000 forint. Először megnézzük az ő gondolatait, erre utal a felső két kártya. A kezébe veszi ezt a botot. Ez jelenti azt, hogy cselekvő képes. Kimutatja a tűz elemét, a bátorságát, a lelkesedését, a szenvedélyeket, de türelmetlen. Te ott vagy mellette, mint egy királynő. És látható ez a nyugalom, és látható a türelem. Okos döntéseket fogsz hozni, és nagyon meggondolt vagy. Ő pedig siettetni akarja a dolgokat. Mint királynő uralkodsz az érmék felett. Ezek jelenthetik az anyagiakat, a munkahelyet, az értékeket és a föld elemét. Tehát a reális dolgokat. Lehet, hogy ő cseveg, meg elmondja, hogy mi lelkesíti őt, és te úgy a háttérben figyeled az eseményeket, és úgy gondolod, hogy ezekből még semmi nem valósult meg. Viszont te, mint hölgy, itt a föld elemét szimbolizálod, te meg akarod valósítani a terveket. A kártya azt is jelentheti, hogy az ő szemében te vagy a királynő, és ő értékel téged, de gyakran türelmetlen, meggondolatlan, lehet, hogy mondott neked valamit, amit ő megbánt, így utólag, mert tudja az, hogy ezekkel a szavakkal megbántott téged, nagyon meggondolatlan volt. Holott ő tényleg értékel. Téged. Te vagy itt a királynő. Bal oldalon láthatóak az ő érzelmei. Mint lovas férfi közeledik hozzád. Ezúttal kimutatja a levegő elemét, a könnyűséget, a játszadozást, az ötleteket, és amit a kártya még jelent, hogy ő beszélni akar veled. Ott alul, bal oldalon látható egy királynő, aki újra téged szimbolizál, ezúttal a tűz elemét mutatott ki. Ő tudja azt, hogy te nagyon meggondolt vagy, nagyon türelmes, de ha olyan helyzetben vagy, megvan a bátorságod ahhoz, hogy kimondd a véleményedet, hogy védd magadat, hiszen ez a királynő a tűz eleménél jelenti a bátorságot. Jobb oldalon látható az, hogy mit fog tenni, a kezébe veszi a kardot, ez újra a levegő elemét jelenti, a könnyűséget, a mozgást, az ötleteket, a kommunikációt. Így közeledik hozzád, hiszen beszélni akar veled. Ott látható a hold, az jelenti az anyai érzelmeket, vagy az álmokat, a vágyakat, az elképzeléseket. Tehát ő álmodik, álmodozik rólad. Erről beszélni akar veled, tudni akarja azt, hogy nyitott vagy-e érzelmekről beszélni. Mi fűz össze benneteket, ez középen látható ennél a magyar kártyánál, amit a férjem készített, ez az úgynevezett rovás írás, és itt az I betűről van szó. Most elgondolkodhatsz azon, mit jelent számodra az I betű, például Imre, vagy Ilona, vagy Irén. Lehet egy helység is, például Irland. Most egy magyar város nem jut eszembe I betűvel,
Viszont egy fogalom, ami fontos lehet számunkra, igen, hogy igent fogsz kapni egy bizonyos kérdésre. Középen van a szimbólum, a rovás írás, ez olyan, mint egy ferde tető, ami néha előnyös, hiszen ha esik az eső, akkor az úgy lefolyik ott, amit ez a kép számomra még jelent, olyan, mint egy hinta, hol felül, hol alul, hol felül, hol alul. Lehet, hogy így élted át a párkapcsolatot. A német nyelvű területen is vannak ilyen régi betűk, az úgynevezett rúnák, egy hasonlót találtam, itt bal oldalon alul látható, és ez a homok óra azt jelenti, most eljött annak az ideje, hogy cselekedjünk, hogy védjük magunkat, hogy döntéseket hozzunk. Nem szabad megállni, előre kell menni mindennek. Érdekes az is, ott a felső képeknél, hogy ő türelmetlen, meg mozgásba jön, és te, mint a nyugodt királynő, nagyon meggondolt vagy. Így kettőtök között most van különbség, ahogy látjátok a dolgokat, de ki tudjátok egymást egészíteni, hogy te adod a nyugalmat számára, ő pedig tud téged lelkesíteni, vagy elmondja az ötleteit, és akkor el tudtok azon gondolkozni, hogyan lehetne ezt megvalósítani, hiszen most eljött annak az ideje, hogy tegyünk valamit. És a hold az jelentheti valaminek a születését is, hogy itt most kialakul valami, kiépül valami, itt lesz egy új kezdet, itt megszületik valami, ami például utalhat a tervekre vagy a vágyakra, ez most megvalósul. A napi energia az alul van jobb oldalon. Látható, hogy ez a hölgy ül a lépcsőn. A háta mögött zárva van az ajtó. Olyan, mintha kizárták volna a házból. És tényleg úgy érzi magát, mintha kiközösítették volna őt a munkahelyen vagy egy csoportban. Egyedül érzi magát. És lehet, hogy így éled át most a napokat, hogy te is úgy egyedül vagy bizonyos gondokkal, vagy valamit meg kell oldani, nincs segítség, hanem csak saját magadra számíthatsz. De ez a kártya jelenti az uralkodó nőt szimbolikusan, tehát ez a lány uralkodik majd a helyzet felett. Akkor is, ha úgy érzi, hogy mások cserben hagyták őt, kiközösítették, nem érzi jól magát egy bizonyos helyen vagy egy bizonyos csoportban, de tudja azt, hogy tehetséges, tudja azt, hogy uralkodni fog a helyzet felett. Amit a kártya még jelenthet, hogy ő saját maga zárja be az ajtót maga mögött, hiszen ez lehet egy költözködés, ez lehet egy munkahelyi változás, azt is jelentheti akkor ez a kép, hogy ő lezár bizonyos dolgokat, maga után hagy bizonyos dolgokat, akkor is, ha néha úgy egyedül érzi magát, de tud uralkodni a helyzet felett, akármilyenek a körülmények. És ez volt a felvétel, amennyiben tetszett ez a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra, leírhatod a véleményedet a kommentárba, például, hogy melyik város jut eszedbe I betűvel, nekem nem jutott most semmi eszembe, de talán neked, vagy meglátogathatsz a Facebook oldalamon Dendera Medici, vagy Dendera Susanna Medici, ahol naponta beszámolok a maja naptárról. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!